Sziasztok! Ma elviszlek benneteket a Cabo Giraóhoz, ahol 580 méter magasan egy üvegplatformon sétálva tudjuk ezt a gyönyörű panorámát megcsodálni. Sajnos nem egyedül, rengeteg turista van, hiába fizetősítették nem olyan régen, 2 eurót kell fizetni érte. Viszont mutatok nektek 2 alternatívát, ami ingyenes, a panoráma ugyanolyan gyönyörű, és nincs ott senki. Az egyik a sziget északi részén van, Puerto da Cruz és Santana között, Fayalnál. Ez kvázi új, 2022-től lehet látogatni. Puerto da Cruz egyébként önmagában megér egy videót, fogok is róla csinálni, ott van a hegy mögött, iratkozzatok fel, ha nem akartok lemaradni, fantasztikus hely. Egy szörfparadicsom. A másik Cabo Giraó alternatíva 5 percre található onnan, a Camera de Lobosi teleferikónál. Itt ugyan nem üvegplatformon sétálunk, de a kilátás az ugyanolyan gyönyörű, mint a Cabo Giraóról. Plusz, ha kedvünk van hozzá, a teleferikóval leutazhatunk 10 euróért a partig. Ott lehet sétálni egy nagyot, vagy strandolni. Itt a teleferikó mellett van egy nagyon helyes kis étterem, ahol megkóstolhatjuk Ukrajna híres leveskéjét, a borscsot, amit nem biztos, hogy így kell kiejteni. De haladjunk szépen sorjában. A Cabo Giraó Funsától körülbelül 5 percre van az autópályán, Quinta Grandénál kell lefordulni. Végig ki van táblázva, nem tudtok eltévedni. Higgyétek el nekem, ha én nem tudok itt eltévedni, ti sem fogtok. A parkolóhely viszont mindig probléma, körülbelül mindenhol, ami ilyen turistás hely. Türelmesnek kell lenni, vagy messze megállni. Mi találtunk szerencsére helyet elől, mert az én férjem olyan szerencsés, hogy mindig valaki éppen elmegy, mikor megérkezünk. A 2 eurós belépődíjat egyből meg tudjátok venni a bejáratnál, van külön automata kártyának, van külön automata készpénznek, és utána a belépő kapuknál a tiketet, amit itt kaptok, azt le kell húzni. Így működik. De ezek a kedves fiúk itt a bejáratnál mindenben segítenek nektek. Nekem itt, ha jól látom, összeálltak egy fotóra, és én észre se vettem. Annyira rá voltam itt fókuszálva a beengedő kapukra, hogy nem néztem se jobbra, se balra. Meg hát, mint mindig, rabul ejtett az eukaliptusz fáknak a csodálatos illata, amik miatt, ha itt autózunk Madeirán, mindig érdemes lehúzni az ablakot egy ilyen erdő közelében. És most élvezzétek kicsit a kilátást. In the fading light, hearts collide, shadows dance in the distance. Something just ain't right, I'm cold inside. Help me find what I'm missing. We're all scared to fly, still we try. Learn to be brave, see the other side. Won't you lead me there? Have no fear, close your eyes, find paradise. Oh my, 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 there's 1,000 miles between you and I. Oh my, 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 just 1,000 miles between me and paradise. Kifelé menet, csak egyszerűen kimentek a jobb oldali kapun. Lehet inni egy finom kávét, enni egy sütit, van itt egy helyes kis ajándéküzlet, itt lehet kapni mindenféle szuvenírt, hazavihettek ajándékba, vagy magatoknak emlékbe, vastag kötött zoknikat, vastag kötött pulóvereket, meg poncsókat. Ezen mindig csodálkoztam, hogy ez miért, itt Madeirán, mikor nekem állandóan meleg van,
de a madeiraiak fáznak télen, mondjuk, meg hát följebb a hegyekben valóban ott hűvösebb van. Ez egy ilyen tradicionális madeirai dolog. Főleg ezek a poncsók. Van minden méretben, egészen kis gyereknek való, nagyobbak, felnőtteknek való. Ezeket szinte bárhol megtaláljátok a szigeten. Bárhol, bármikor. Júliusban is. És a fincsi madeirai termékek. Rum, poncsa, bolo de mel. Ez a bolo de mel olyan, mint egy finom mézes sütemény. Én nem kóstoltam meg sokáig, aztán egyszer elmentünk egy hajókirándulásra, a Santa Mariával, és ott adtak madeira vájnnal együtt. És nagyon finom együtt a kettő. Csak szólok. Ezen kívül vehettek tollakat, karkötőket, névvel, név nélkül, kézzel készítetteket, vannak képeslapok, tányéralátétek, mágnesek, kulcstartók, hát és a kedvencem a kakasos kis kapucsengő. Jó, ennyit a vásárlásról, bocsánat, ha egy kicsit elragadtattam magam. Már úton is vagyunk Camera de Lobosba, 5 perc autóútra innen meg is érkezünk a Teleferikóhoz. In the fading light, hearts collide, shadows dance in the distance. Something just ain't right, I'm cold inside. Itt viszont egy különleges látvány fogadott minket, mangóval telipakolt ládák, amiket épp kipakoltak az előbb a Teleferikóból. Lent vannak mangófák, mangókertek, és onnan hozzák fel Teleferikóval a sok-sok mangót. Aztán jön egy kis busz, ami viszi őket az üzletekbe. És ezt mi most pont láttuk. Látjátok azokat a kis hajókat ott a háttérben? Ezek ilyen delfinnéző katamarán hajók. Ide hozzák az embereket, miután megvolt a delfines mélyebben az óceánban. Itt lehet kiszállni, úszkálni, búvárkodni, és innen fog a kis hajó visszamenni Funsába. Azok a kis fehér pöttyök ott az emberek. Delfinnézésről is fogok videót csinálni. Imádom, én minden nap mennék, nekem mindegy, hogy látok delfint, vagy nem, van bálna, vagy nincs. Egyszerűen annyira csodálatos ott kint lenni, 3 órán keresztül hajózni, látni a szigetet kívülről, élvezni a szelet az arcomon, a napsütést. Close your eyes, find paradise, paradise, paradise. Close your eyes, find paradise. Mi most megmondom őszintén, nem terveztünk lemenni a Teleferikóval a partra, de aztán megláttam ezt. Innentől kezdve nem volt kérdés, hogy lemegyünk, ugyanis ez a kis fóka mostanában nagyon sokszor volt látható a parton. A fülkében ülő bácsi elmondta, hogy korábban nagyon sok fóka volt itt, aztán eltűntek, de most úgy tűnik, hogy vissza fognak jönni. Aminek nagyon örülnék, hiszen most jöttünk haza Kaliforniából, San Diegótól San Franciscoig autóztunk, rengeteg fókát láttunk, ott úgy ülnek a fókák a köveken, mint itt a sirályok meg a galambok. Fantasztikus látvány volt, rengeteg videót csináltam, fogok nektek arról is videókat mutatni. Have no fear, close your eyes, find paradise. Oh my, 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 there's 1,000 miles between you and I. Oh my, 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 just 1,000 miles between me and paradise.
free if you just tell me every secret. I listen. We're all scared to fly, still we try. Learn to be brave, see the other side. Won't you lead me there? Have no fear. Ott jöttünk le. És most tényleg ott. Oké, ezt a poén csak az érti, aki látta a leges-legelső videómat, a Fásados Pátreses videómat, ahol bemutattam remek tájékozódási képességemet, és kétszer is mutattam egy helyre, hogy ott jöttünk le, ahol nem jöttünk le. Kétszer is ilyet csináltam magamból ott. Látta, hogy itt vagyok. Gyertek, hogy itt vagyok. Hopp. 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 Hopp, Tatu. Ügyes. Jó. Aki nem értette, hogy Madeirán miért van kakasos ajtócsengő, hát hallgassátok csak. Mi reggelente erre kelünk. Közben elmondom, hogy a Teleferikó ára 10 euró, felnőtteknek, gyerekeknek 2,50, a hét minden napján nyitva van, 7:30, és van egy 1-től 2-ig tartó ebédszünet. Sajnos fókát nem láttunk, de nagyon szép volt ott lent. Ha följöttök, egy kis lépcsőn kell felsétálni, és itt van egy nagyon szép kilátó. Ez szerintem remek alternatívája a Cabo Giraónak, hogyha tömve van turistával, vagy nem akartok fizetni. Nem olyan magas, és nem üvegplatformon sétáltok, de a kilátás önmagáért beszél. Ugyanazt látjátok, amit a Cabo Giraóról látnátok, csak egy kicsit alacsonyabbról, ami véleményem szerint nem probléma egyáltalán. Itt viszont nincs senki, és innen láthatjátok a Cabo Giraót is. Ott van fönt, ott voltunk, ott kezdtünk, ennyivel van magasabban, mint ahol most vagyunk, és innen még a Teleferikó is látható. Hát én azt gondolom, hogy a panoráma, az pazar ugyanúgy innen is. Az üvegplatform az, amivel a Cabo Giraó különleges, de már az sem, mert van egy másik hely a szigetnek az északi részén, ahova mindjárt elviszlek benneteket. Ott 2 üvegplatformos kilátó is van egymás mellett, mégsem volt ott senki, mikor ott voltunk. De előtte beugrunk ebbe a kis étterembe, ami itt van alul, mert nagyon megéheztünk, és szerettük volna megkóstolni Ukrajna nemzeti levesét, a borscsot. Közben a férjem mutatja, hogy ott lakunk, annál a hídnál, ahol az a 3 cementgyáras kémény van, vagy mi az, annak a közelében. És a háttérben pedig láthatjátok a Praia Formosát. Find paradise, paradise, paradise.
Close your eyes, find paradise. Ez az étterem épp most nyitott, azért nincs még senki, így viszont tudtunk picit beszélgetni a személyzettel, akik elmondták, hogy ez egy ukrán étterem, ez a nemzeti ételük, ez a borst, és úgy gondoltuk, hogy kipróbáljuk. Amíg várakoztunk, egyszer csak az asztalunkra pottyant ez a kis gyíkocska, valószínűleg a függönyről, és össze-vissza szaladgált, várta, hogy jöjjön a kaja velünk együtt. Hát ez Madeira, ezzel itt együtt kell tudni élni. És ez is Madeira, olyan még nem volt, hogy a kutyus ne jöhessen be velünk egy étterembe, és ne kapna azonnal vizet. És íme a híres leveske, szaronnával, kenyérrel, hagymával tálalva, nagyon finom volt. Aztán észrevettünk egy srácot, aki az autóparkolóban egy hatalmas távcsővel a vizet figyelte, most épp engem néz, de egyébként a bálnákat és a delfineket lesi, és adja le a drótot a kis hajóknak, katamaránoknak, hogy merre kell menni, hol lát delfinrajokat. És ez már itt a sziget északi oldala, ez mindig egy picit zordabb, hűvösebb, esősebb, vadabb, mint a déli rész. Ugyanakkor elképesztően gyönyörű. Sokszor úgy érzem, hogy amikor átjövünk az alagúton, mintha egy másik világba lépnénk. Nem is csodálom, hogy ide is terveztek egy ilyen üvegplatformos kilátót. Szerintem pár éven belül ugyanolyan forgalmas lesz, mint a Cabo Zirao. Most a turisták nagy része még nem is tud erről. Ti viszont már igen, mert nézitek a csatornámat. Szóval iratkozzatok fel, ha nem akartok további szuper információkról lemaradni. Egyébként meg kell jegyezzem, hogy én a Cabo Ziraón mindig is nagyon vagányan lépkedtem, semmilyen tériszonyom nem volt. Én ma itt nagyon félve lépkedtem, alig mertem lenézni, rendesen tériszonyom volt, pedig ez nem olyan magasan van, mint a Cabo Zirao. Talán pont emiatt, hogy közelebb van a víz és a mozgása miatt, nem tudom. De ez nekem ma egy adrenalinbomba volt. Just tell me every secret I listen. We're all scared to fly, still we try. Learn to be brave, see the other side. Won't you lead me there? Have no fear. Close your eyes, find paradise. Paradise, paradise. Close your eyes, find paradise. Paradise, paradise. Close your eyes, find paradise. Oh my, my, my. There's 1,000 miles between you and I. Oh my, my, my. Just 1,000